Hát szerintem sokszor azok a vállalkozások lesznek sikeresek, amikor az alapító vagy a vállalkozás vezetője, tulajdonosa hisz abban, amit csinál, és hajlandó sok mindent feláldozni érte. Alanynak egy idő után más lesz az érdeke, mint az újságnak, és akkor ki kell állni azok mellett, az értékek mellett, amit a szerkesztőség képvisel. Az élet hosszú, és most már nem Simicska Lajos van, hanem most már más van. Jobban áll a magyar Forbes sztoria, mint hogy én ráunjak arra, hogy a főszerkesztő vagyok. Sziasztok! Mitől sikeres egy vállalkozás? Ezt fogjuk körbejárni mai vendégemmel, aki újságíró, szerkesztő, most éppen cégvezető, Galambos Márton. Szia! Hello! Most éppen melyiket használjuk rád? Ugye te most vezérigazgató vagy a Forbesnál. Én az újságírást abba hagytam, úgyhogy nekem az új szakmám a menedzser. Az mit jelent, hogy most menedzser vagy, hogy már egyáltalán nem is foglalkozol? Ugye Zsiborás Gergő lett az új főszerkesztő, igen. Már nem is foglalkozol a lappal ilyen szempontból tartalmilag? Tartalommal nem foglalkozom, ezt mi szigorúan és old school módon, konzervatívan szétválasztjuk, a tartalmat meg az üzletet. Az én feladatom a cég vezetőjeként, hogy a főszerkesztő jól végezze a dolgát. Első körben arról szeretnék veled beszélni, hogy hogyan lehet felkészülni arra, hogy vállalkozó legyen az ember. Nagyon messziről indítunk, de hogy ez mindig szokott érdekelni, hogy hogyan lesz valakiből vállalkozó. Nem hiszem, hogy erre külön készülni lehet. Valószínűleg inkább egy kockázatvállalás, egy attitűd, egy szorgalom, kreativitás, ilyesmi kell hozzá. És persze adott esetben tud segíteni, hogyha az ember tanul ezt-azt, nem tudom. Például biztos segít, hogyha tanulsz pénzügyeket, tanulsz marketinget, de valószínűleg még többet segít, hogyha valahol bedolgozod magad, körülnézel, és utána indítasz egy vállalkozást, meg hát nagyon sokan tényleg azért a vállalkozók sokszor maguk tanulják meg, hogy a saját kárukon adott esetben, hogy mi működik, meg mi nem. Ennek az egész vállalkozósdinak szerintem a nagy trükkje a kezd el és csináld. Merj bukni, vállald be, vállalkozz. Tehát ha elkezdi valaki, akkor azzal már megtette a legfontosabb lépést, hogy elindult? Én azt hiszem, hogy igen. És a legrosszabb dolog, ami történhet, hogy elbukik és tanul valamit. Minél fiatalabb az ember, annál könnyebb ezt csinálni. Nyilván, ha már van egy működő jó egzisztencia, van egy család, ott többet kell kockáztatni, ott akkor nehezebb, és 20 évesként meg, bár sokan nem tudtuk, én se tudtam, de valójában alig kockáztatunk valamit. Mik azok a kritikus készségek, amelyek nagyon kellhetnek ahhoz, hogy a vállalkozó sikeres legyen? Ugye itt már a sikert is érdemes majd definiálni. Igen, az első gondolata mindenkinek, nekem is. Egy vállalkozásnak a sikerét pénzben mérik. Tehát van profit az év végén, vagy nincs, és ha van, akkor mekkora. Azt hiszem ez egy fontos szempont. Valószínűleg azért egy idő után minden vállalkozó eljut oda, hogy szeretne közben nem kiégni, szeretne közben magára vigyázni, és hogyha elkezd magára vigyázni, akkor szeretne közben a csapatára is vigyázni. Tehát valami ilyesmi. Vannak emberek, akik eljutnak oda, és hogy szeretnének nem káros tevékenységet folytatni. Tehát valami olyasmivel vállalkozni, amivel a társadalomnak is és a hasznára válnak. Mik azok, amik általában sikerre vihetők? Milyen vállalkozás típusok? Nehéz kérdés, de mik ezek? Hát szerintem sokszor azok a vállalkozások lesznek sikeresek, amikor az alapító vagy a vállalkozás vezetője, tulajdonosa hisz abban, amit csinál, és hajlandó sok mindent feláldozni érte. Ez nagyon fontos. Nyilván vannak piaci körülmények is, van igény rá, nincs igény, mennyi a versenytárs, épp milyen a gazdasági környezet, de hogyha valakiben nagyon nagy az elszántság, az akarat, az erő, akkor az a meccs már több mint félig meg van nyerve. Aztán persze van egy csomó olyan terület, ahol nagyon komoly tudásra van szükség. Mondjuk, hogyha valaki most kriptoterületen elkezd vállalkozni, amihez én egyáltalán nem értek, akkor azt feltételezem, hogy azért jelentős tudásra is van hozzá szükség, szóval nem elég nagyon akarni, meg nagyon hinni benne,
hanem tudás is kell. De hát persze minden máshoz is. Hát hányan láttunk már éttermeket nyílni, biztos óriási nekifutás volt, és azért azt hiszem már sokan tudják, hogy a gasztrovilága az a hely, ahol megfelelő tapasztalat, meg tudás nélkül azért gyorsan bebukik az ember. Mi kell ahhoz, hogy valakiből vezető legyen? Először is nem sok szerintem. Tehát nagyon sok emberből válik vezető, mert úgy hozza az élet, és elkezdi, csinálja, botladozik, aztán így úgy megy neki. Ahhoz, hogy jó vezető legyen, elsősorban szerintem önismeretre van szükség, hogy tudd azt, hogy mi az, ami neked jól megy, és tudd, hogy mi az, amiben te támogatás, segítséget fogsz kérni. Ha van önismereted, akkor nem esik majd nehezedre azt mondani, hogy ezt nem csináltam jól, vagy itt hibáztam, és akkor ez hitelességet fog adni neked, mint vezető. És ugyanígy, ha van önismereted, akkor fogod tudni, hogy mi az, amit magadnál érdemes tartani, és mi az, amit érdemes delegálnod. Nagyon sok tehetséges vezetővel találkoztam, és persze ez szűrt, mert akiről mi írunk, meg írtunk, amíg én voltam a főszerkesztő, az már egy válogatott csapat. Olyanok, akik valamilyen teljesítményt fel tudtak mutatni, sikeresek voltak. És akkor ilyenkor azért legtöbbször az van, hogy ezek tehetséges, jó emberek, akikben van elhivatottság, és létre akarnak valamit hozni. Térjünk is akkor rá tényleg a Forbes-ra, hogy mi alapján dől el, hogyan tudjátok azt meghatározni, hogy kinek a sztoria, sikersztoria, vállalkozói sztoria kerülhet be a magazinba? Ez olyasmi, ami már nem tartozik hozzám, tehát én most már nem csinálok ilyet. Amíg a szerkesztőségben dolgoztam, addig voltak ennek, és ez most is így van, tudom, objektív kritériumai is. Tehát mi alapvetően teljesítményről írunk, sokszor üzleti teljesítményről, sokszor meg más típusú teljesítményről, és nem csak forintban mérjük, bár nyilván, ha forintban jól kifejezhető, az még egyszerűbb, meg még kézzelfoghatóbb. Egy 120%-os Forbes story az egy olyan üzlet, amit valaki mondjuk a nevére vett, nemzetközi sikert ért el, tehát nem csak Magyarországon tudott bizonyítani, hanem a nemzetközi piacokon is tudott terjeszkedni, és állami támogatás, állami hátszél nélkül saját erejéből létrehozott. Ilyenből nagyon kevés van Magyarországon. Amikor ilyen történeteket látok, akkor azt szoktam gondolni, hogy ha ebből lenne 100 vagy 1000, akkor lehetnénk mi is Németország. Mi kell ahhoz, hogy mondjuk az előző adásban, vagy 2 adással ezelőtt arról beszéltem, hogy egy fodrász az mit kell, hogy csináljon. Mi kell az, hogy egy egyszerű fodrász mondjuk bekerüljön a magazinba? Ezt nem tudom, ahhoz valami különleges történet kell. Egy jó történet elég ahhoz, hogy bekerüljön valaki a Forbes magazinba, csak meg kell, hogy fogja egy újságírót. Tehát, hogyha ő, nem tudom, már 3. generációs fodrász, vagy van valami olyan különlegessége, ami kiemeli a többiek közül, simán lehet belőle egy sztori. Nem rémlik, hogy fodrászról írtunk volna, de azért 12 év hosszú idő, tehát könnyen lehet, hogy volt fodrász az újságban. Azért valójában, aki a magazinba bekerül, az egyfajta legenda. Tehát itt tulajdonképpen azt gondolnám én, némileg hízelegve a magazinnak, hogy azt gondolnám én, hogy a Forbes építi a magyar üzleti szféra legendáriumát. Ezzel egyetértesz-e? Azt hiszem, hogy ez többé-kevésbé így van. Magam nem fogalmaztam még így, talán nem is mondanám, de igen, nekünk az a feladatunk, az a küldetésünk, hogy platformot teremtsünk a tiszta teljesítményeknek Magyarországon, és ezen belül is a tiszta üzleti teljesítményeknek, és ezzel erősítsük a vállalkozói kultúrát, meg egyáltalán azt a hitet, hogy érdemes és lehet nagy teljesítményt létrehozni. Az újságon kívül, vagy a magazinon kívül ugye van online felületetek, illetve vannak rendezvények is. Ezek mit szolgálnak? Mi egy vállalkozás vagyunk, tehát 2 célja van mindennek, amit csinálunk.
Az egyik, hogy értéket teremtsünk, a másik, hogy profitot hozzunk létre, és szerencsések vagyunk, mert ezt a kettőt egyszerre csinálhatjuk. Úgyhogy bármikor, amikor hozzákezdünk valamihez, akkor ezt a két szempontot vizsgáljuk meg először, hogy itt Forbes szempontból értékteremtés létrejön-e, és hogy ez egy üzletileg értelmezhető ötlet, vállalkozás projekte. Úgyhogy amikor naponta frissítjük az online oldalt, és ugye a Forbes.hu az egy különálló online újság, vagy amikor egy évben akár 20 eseményt is megszervezünk, akkor mindig ezek a szempontok vezérelnek minket. És miközben ez az értékteremtés zajlik, közben egy közösség is létrejön, és talán ez a legnagyobb értéke az egész tevékenységünknek, hogy kialakult Magyarországon egy Forbes közösség, amihez azt hiszem, hogy szívesen tartoznak az emberek. Ugye ennek a közösségnek van egy kifejezetten toplistás vezetői rétege, ez a Business Club. Van egy kifejezett közösség is, ami aztán havonta találkozik. Ez lehet ennek a közösségnek a kemény magja is akár. Itt kb. 100 vállalkozó és egy-két menedzser van benne, aki úgy döntött, hogy ők minden hónapban szeretnének találkozni, és Lénárt Viktor szakmai vezetésével tanulni. Tehát ott 2-től 6-ig effektív tanulás zajlik, persze nem úgy, mint az iskolában, hanem úgy, mint egy értelmes és jó tréningen vagy workshopon. Tehát ennek van olyan része, amikor a Viktor mesél, és van olyan része, amikor csoportban dolgozunk, és mind a kettő nagyon hasznos egymásról, és nagyon jól tudunk tanulni, meg Viktortól is nagyon jó dolgokat lehet hallani. Ez egy nagyon jól körülhatárolt és megfogható közösség, de azért ennél sokkal nagyobb, ugye ez egy 100-as csapat, és én azt hiszem, hogy ennek a közösségnek van 1000-es, 10 000-es és 100 000-es mérete is. Mikről tanulnak most a Forbes Business Clubban? Én is tagja vagyok a Business Clubnak, tehát én is minden hónapban ott vagyok. Ez a vezetői működésnek a különböző aspektusait járja körbe, tehát az AI ugyanúgy szóba kerül, mint az önismeret, vagy a delegálás, vagy a vállalati kultúra. Viktor több mint 30 éve szervezetfejlesztő, emellett evangélikus lelkész, 5 gyermek édesapja, tehát ő egy elég komplex és széles látókörű ember, akitől jó tanulni. Itt van például a mesterséges intelligencia. Ez egy nagyon hot topic jelenleg, hogy mit lehet vele kezdeni, hogy a vállalkozások egy része nagyon szeretné beépíteni a mesterséges intelligenciát, mert, és akkor van erre valami oka, vagy indoka, a másik része meg távol tartja még, azt gondolom, távol tartja magát még tőle, mert hogy ez minket még nem érint. Te hogy látod? Ez jön, vannak early adopterek, meg későbbiek, akik kicsit később harapnak rá, meg vannak olyanok, akik nagyon korán ráharaptak, és már mindent az AI csinál. Ügyesen ez az ütemérzék az életben, meg a vállalkozásban is nagyon fontos, és erre nincs recept, ez inkább művészet, mint tudomány, hogy egész pontosan mikor akarsz arra a vonatra felszállni, melyik a jó pillanat, melyik lesz a jó vagon, ahol neked terem gyümölcs. Ezt minden vállalatvezető próbálja egy kiszagolni, hogy most érdemes valamit befektetni, beruházni, nem, még fél év múlva. Engedni kell a versenytársat, hagyj menjen előre, bukjon csak bele, majd abból tanulok. Vagy épp előre kell menni, sokat kell beruházni, mert aki most nem rakja bele a pénzt, az nagyon lemarad. Ez az érdekessége végül is a vállalkozásnak, meg a cégvezetésnek. Nagyon nehezen nyitnak a vállalkozók külföld felé. Ezt most is említetted egy pár perccel ezelőtt is, hogy fontos, hogy a vállalkozás, egy magyarországi vállalkozásnak legyen külföldi terjeszkedési lehetőség vagy terjeszkedési útvonala. Miért tartod ezt fontosnak? Ugye az egy tény, hogy a magyarországi vállalkozások jelentős része nem mer külföldre menni. Ismeret, nyelvtudás, bátorság hiány. Az pedig szerintem nem tudom, ilyen üzletileg egy olyan egyértelmű helyzet, hogy az egy nagyobb teljesítmény, hogyha egy nagyobb piacon is megállja valaki a helyét, ráadásul külföldön megállja a helyét, másik jogi környezetben, adott esetben kapcsolatrendszer hiány, tehát nyilván sokkal nehezebb megismételni egy üzleti sikert Európa szerte vagy világszerte, mint Magyarországon. Hát ez egy ilyen buli,
ez a kapitalizmus, hogy a növekedésre van kitalálva, tehát végül is azok a nagyobb teljesítményű magyar vállalatok vagy vállalkozások, amik meg tudnak hódítani külföldi piacokat is. Hogyan lehet az üzletről és az emberről jó történeteket írni? Ez tipikus Forbes. Igen, ez a Forbesnak a lényege. Szerintem nem nehéz. Tehát szerintem egyszerű, mert valójában mindenkinek van egy története, és valójában mindannyiunk története érdekes. A kérdés csak az, hogy az, aki a történetet hallgatja, megtalálja-e azt a fénytörést, megtalálja azt a perspektívát, ahonnan ez igazán érdekes. Vannak emberek, akiknek a története nagyon ordítóan érdekes. Most én említettem egyet, ugye ha valaki egyszerre evangélikus lelkész és szervezetfejlesztő, és már felépített egy nagy tanácsadó céget, akkor ezek olyan hívószavak, hogy na, hát ez mi ez érdekes, ami a szokatlantól eltérő, az érdekes. Egy másik ember története lehet, hogy szokásosabb, de hogyha eleget kérdezgeted és elmélyülsz benne, akkor biztos, hogy van olyan szempont, ami érdekessé teszi. Hát valahol a kettő között mozgunk, nyilván a Forbesba sok olyan történet kerül be, aki olyan nagyon látványosan érdekes, és rögtön megfogja az ember szemén, de sok olyan is van benne, amit elsőre nem gondolnád, hogy ennyi minden van mögötte, és mégis. Ilyen szempontból én úgy érzem, hogy nagy ajándék, hogy van Magyarországon Forbes, mert az elmúlt 12 évben folyamatosan rávilágítottunk arra, hogy igenis vannak ilyen történetek Magyarországon, és még a mainstream média másról szól, ami teljesen jogos, és időnként mi is beszámolunk róla, hogy mi történt 2010 óta Magyarországon, közben nem kell elfelejtenünk, hogy épülnek ezek a cégek, születnek ezek a tehetségesek, és megvalósulnak ezek a teljesítmények. Térjünk egy picit rád. Te kijöttél a főszerkesztői feladatokból, és átadtad Zsiborás Gergőnek, ahogy ezt már korábban is említettük. Miért? Én 11,5 évig voltam a Forbes főszerkesztője. Ez szerintem az újságíráson belül az egyik legjobb állás a városban. Tehát fantasztikus ajándék volt ez nekem, és nagyon ki is élveztem. Tehát egyre tudatosabb voltam azzal kapcsolatban, hogy milyen szerencsés vagyok, hogy egy magazint hozhatok létre hónapról hónapra, hogy elindíthattunk egy online felületet, hogy csinálhattam az eseményeket, a színpadon fantasztikus, hihetetlen emberekkel találkoztam, szóval ez egy nagyon jó meló volt. Az az igazság, hogy én nem tudtam ezt tovább csinálni azzal a lelkesedéssel, amit elvártam magamtól. Én azt gondolom, hogy a legtöbb ember egy idő után egyszerűen sematikusnak érzi, hogyha ugyanazt csinálja éveken keresztül, még akkor is, hogyha nő a cég, nő a vállalkozás, nő a feladat, nő a szerkesztőség, de azért mégiscsak minden hónapban egy címlap, minden hónapban az online ügyek, minden hónapban az események. És azt gondoltam, hogy jobban áll a magyar Forbes sztoria, mint hogy én ráunjak arra, hogy a főszerkesztő vagyok, és önmagammal szemben is volt egy ilyen elvárásom, mert már megértettem, megízleltem azt, hogy milyen az, amikor élvezem a munkámat, motivál az, hogy mit csináltok, és kerestem a lehetőségét, hogy akkor szeretnék újra olyan munkát végezni, ami ennyire hajt és feltölt, és akkor még az a szerencse is tartozott mindenhez, hogy a tulajdonos, akivel együtt dolgozunk 12 éve, vele van egy olyan kapcsolatom, hogy ez belefért, hogy elmondjam, hogy Péter, szerintem érdemes lenne nekem valami más keresni. És akkor erről beszélgettünk egy másfél évig, és a vége ide jutott ennek a történetnek. Ha meg kéne írnunk Forbes sztoriként ezt az esetet, ezt a történetet, ami veled történt, ami a magazinnal történt, akkor azt hogyan lehetne megírni? Hogy indult, mik voltak az első buktatók, mik voltak az első nehézségek, hol van ebbe az izgalmaztól, és aztán hogy indultál fölfelé? Ezt hogyan lehetne elmesélni? Ezt is el lehetne mesélni Forbes sztoriként.
és vannak ennek színes, meg érdekes részlete is. Például tök érdekes, hogy az Origóban dolgoztam, a régi Origóban, mint rovatvezető, amikor megcsörrent a telefonom, hogy akkor jön a Forbes Magyarországra, és hogy főszerkesztőt keresnek, és hogy erről beszélgessünk. Kb. Ennyi. És valahogy én azokban a napokban a feleségemmel úgy kommunikáltam, vagy úgy is kommunikáltam, hogy ilyen selfieket küldtem, hogy épp hogy vagyok. És ez egy ilyen esős, kb. Olyan nap volt, mint a mai nap, csak hogy ez nyáron kellett, hogy legyen, tehát azért melegebb volt. Egy ilyen morcos képet küldtem valamikor délelőtt, hogy na, ma ilyen vagyok. És akkor megkaptam a telefont, és utána meg küldtem egy ilyen nagy mosolygós képet, mert miután leraktam a telefont, még nem értettem, hogy ez most mit jelent ez a hívás, de akkor felhívtam egy-két embert, hogy hallottatok erről, és akkor úgy összeraktam a képet, hogy ez egy ilyen főszerkesztői casting. És én akkor azt gondoltam, nem is tudom mennyi idős voltam, 2013-ban, 30 felett valamivel. Szóval nekem akkor ez már olyan dolog volt, hogy én bekerültem egy ilyen listára, vagy csomagba, hogy így a főszerkesztői castingba benne vagyok. Én lehetek főszerkesztő? Már ez elég volt ahhoz, hogy jó kedvem legyen, és akkor találkoztunk a tulajdonossal, Péter Bareccsel, és hamar kiderült, hogy köztünk tök jól működik a kémia. Tehát szimpatikus ember volt. Én meg adhattam magamat, úgymond nem volt olyan nagy tétje a dolognak. Nekem volt egy állásom, ők kerestek egy főszerkesztőt, én elmondtam én erről mit gondolok, hogy milyen feltételekkel vállalom, kikérdeztem őket, még azt is megtettem, egyébként kimentem Szlovákiába, mert ez egy szlovák-cseh-magyar kiadó, és én ott így körbe kérdeztem a piacot, hogy mit kell tudni erről a cégről. Ez mind nagyon tetszett neki. Tehát ő egy ilyen embert keresett, aki autonóm, aki kérdéseket tesz fel, aki körbejárja a helyzetet, úgyhogy hamar kiderült, hogy mi meg fogunk állapodni, és az is hamar kiderült, hogy jól tudunk együtt dolgozni. Volt-e mélypont? Hajjaj, mélypont nagyon sok volt. Például volt az első mélypont, amikor elment nyomdába az első újság, és a mai napig emlékszem, hogy a hálószobánkban álltam, hétvége volt, nagyon nehézen raktuk össze, az első lapzárt, a szervezetlenség volt, fejetlenség volt, tehát ez persze mind belőlem jött, de nagy lelkesedéssel csináltuk az újságot, és akkor éjszakázások után összeraktuk a lapot, és szombaton hív a tulajdonos, a főnököm, mondom, szombaton mi történhet, már leadtuk az újságot, mi baj lehet, és akkor kedvesen érdeklődően felteszi a kérdés, hogy van egy dupla oldalas hirdetés az újságban, és hogy az szándékos-e, hogy a dupla oldalnak mindkét oldalán ugyanaz van. És akkor előszedtem az éveket, meg kimentünk korábban a nyomdába, és akkor néztem az éveket, hát persze, hogy nem volt szándékos, hanem a nagy fáradtságban a művészeti vezető berakta egymás mellé a két ugyanazt az oldalt, és hát még csak szerencsénk volt, hogy nem ragasztották össze az újságot, és akkor csak az egyik évet kellett újra nyomni. Hát ez például rögtön egy első mélypont volt, de minden hónapban és minden évben volt ilyen lemondta a címlap szereplő, nem úgy sikerült a fotózás, nagyon meg kellett küzdeni egy szövegért, ilyen sokszor van, hogy az alanynak egy idő után más lesz az érdeke, mint az újságnak, és akkor ki kell állni azok mellett, az értékek mellett, amit a szerkesztőség képvisel, hogy ha egyszer leültünk egy interjúra, és on the record újságíró helyzetben valaki elmondott valamit, akkor azt tessék szépen vállalni is. Említetted most a mélypontokat. Ugye most megnyertetek egy pert a Hell Magyarországgal szemben, hogy ott a Barabás család nem nagyon szerette, hogy ő bekerült ebbe a listába. Miért nem? Ugye a milliárdos listáról van szó. Ez jó kérdés, ezt tőlük kell megkérdezni. Ők egy olyan vállalkozó család, akik a teljes anonimitást szeretnék elérni. Nem az elsők a történelemben, akik így vannak. Azra talán kevés példa van, ugye ilyenről nem is tudok, hogy valaki még attól is elzárkozik, hogy a nevét leírják. Tehát az, hogy nem akar nyilatkozni, ne jelenjen meg fotó, ő nem vállal nyilvános szereplést, hát ez lelke rajta, mindenkinek joga van hozzá. Ugye aki vállal, az ezzel a saját márkáját is erősíti, aki nem vállal, az meg azt mondja, hogy nem az én feladatom, ez egy cég, azt tolom magam előtt. Olyan nincs, hogy csinálok egy céget, én vagyok a tulajdonos,
de még le se írhatják azt, hogy ez az én nevemen van. Ők úgy gondolták, hogy van, ez egy hosszú pereskedés volt, végül is kimondta a bíróság, hogy ilyet nem lehet csinálni. A Forbes magazinnak az egyik legfontosabb terméke, talán így fogalmazhatom, az pont a milliárdos lista, vagyis a top lista, hogy az hogy áll össze? Leggazdagabb magyarok listája. A szerkesztőségen belül készül. Ugye ez is olyasmi, amihez most már nincs közöm, de valóban 11 évig vezettem a szerkesztőséget, és hát akkor ezen sokat dolgoztunk. Egyébként épp Zsiborás Gergő volt az, aki ennek a listacsapatnak az első vezetője volt, aztán pedig most már azóta a második vezetője Gólya Ági, aki 3 hónapig is dolgozik azon, hogy a különböző listákhoz, mert van a leggazdagabb magyarok, de van a legnagyobb magyar családi vállalkozások, van a 100 legértékesebb magyar cég, tehát hogy vannak még listák, amihez mi mind vállalatértékelést végzünk, tanácsadók segítségével és tanácsaival, de valójában egy szerkesztőségi munkán belül lekérjük a cégbírósági adatokat, megnézzük, hogy milyen magánszemélyhez, milyen arányban milyen cégek kapcsolódnak, és egy viszonylag egyszerű EBITDA alapú módszerrel megbecsüljük, hogyha eladná azt a céget, akkor mennyi pénzt kapna érte. Anélkül, hogy politikai vonalakba belemennék, ez az elmúlt időszakban hogyan változott? Ugye az nyilvánvaló, hogy itt van néhány politikában is, vagy a közéletben is fontos szereplő a listán. Ők hogyan kezelik ezt? Változó. Amikor ezt elindult, akkor volt még Simicska Lajos is, még olyan is volt, és akkor mi voltunk az elsők, akik felrakták Simicska Lajost a gazdag listára. Akkor ezt a telefont nekem kellett megereszteni a sajtósához, hogy hát ez a dolog történni fog. Ők persze kifejezték, hogy ez ne történjen, én megmondtam, hogy hát ez most itt van, úgyhogy ez lesz. Aztán ugye az élet hosszú, és most már nem Simicska Lajos van, hanem most már más van. Nem rémlik, hogy egyszerűen mondjam, a neres szereplők különösebben ágáltak volna a listán való szereplés ellen, de nem vagyok jó válaszoló vagy alany igazán arra, hogy ezt megválaszoljam, mert úgy szoktam mondani, hogy én visszafelé vagyok optimista, tehát én elfelejtem a dolgokat, amik adott esetben ilyen vitásak voltak, vagy konfliktusok. Tehát könnyen lehet, hogy az évek során volt valami, amit most nem tudok felidézni, és ügyvédi leveleket váltottunk, meg jogászkodtak, meg nem tudom. Tehát ezek folyamatosan történtek, az elején egy kicsit több, aztán úgy megértette ez a közösség, hogy nekünk van egy Amerikából érkező módszertanunk, azt igazából végre kell hajtanunk, adott esetben egyeztetnünk is kell velük, és akkor van ehhez egy elhivatottságunk is, hogy akkor ezt megcsináljuk, és akkor ezt megcsináljuk, kész van, és leadjuk. És itt akár a jogi vitákat is szívesen, nem szívesen, de a jogi vitákat is készen állunk megvívni. És akkor el is múltak azért ezek a jogászkodások, még most, de minden évben van, idén is volt. Ha következő 5 évben így előre tekintenél, vagy előre tekintesz, mit remélsz, mit szeretnél elérni a Forbes magazin élén? Hát nekem most a cég vezetőjeként az első számú felelősségem és célom az, hogy ez egy növekvő, és a különböző stakeholderek számára megfelelő módon növekvő cég legyen. Értem ez alatt azt, hogy a csapat, akivel mi együtt dolgozunk, számukra egy egészséges és fenntartható munkahely legyen. Egy olyan hely, ahol ők meg tudják magukat valósítani, és közben el tudjuk érni azokat az értékteremtési célokat is, amiket mi kitűztünk magunk elé. Értem ez alatt azt is, hogy a tulajdonosok számára, akiknek elsősorban profitálvárásuk van, amellett, hogy ezt az értékteremtést ők is a saját cégüknek tekintsék, ezt meg tudjuk valósítani, és akkor van a közönségünk, vagy a közösségünk is, akiket szeretnénk jól kiszolgálni, szeretnénk növelni, szeretnénk nekik olyan eseményeket, olyan újságot, olyan platformokat létrehozni, amik számukra inspirációt adnak,
hitet adnak, megerősítést adnak, támogatást. Egy ideje temetik a print médiát, nektek mégiscsak az zászlós hajótok az egy nyomtatott magazin, hogy ez így marad mindig, vagy van valami terv, hogy csak online legyetek, vagy más felületeken jelenjetek meg? Ez addig marad így, ameddig a piac ezt lehetővé teszi. Jelen állás szerint abszolút lehetővé teszi, tehát hogy még mindig szívesen olvassák az emberek a Forbes magazint, és azt is látom, hogy ezek a lábak egyrészt segítenek nekünk, hogy egy egészséges üzleti modellt építsünk fel eseményprint online, másrészt meg van közös halmaz, tehát van, aki minden Forbes terméket fogyaszt, de nagyon sok olyan ember van, aki csak eseményre jön, vagy csak a Forbes.hu-t olvassa. Tehát, hogy különböző közösségeket tudunk kiszolgálni ezeken a csatornákon keresztül. Hogyha azt képzeli most valaki, aki néz minket, vagy hallgat bennünket, hogy milyen jó lenne a Forbes magazinba bekerülni, akkor ajánlhatja magát, egy kérdés, másik kérdés, hogy ha nem, akkor mit érdemes tenni ahhoz, hogy bekerüljön? Szerintem nincs más lehetősége, mint hogy ajánlja magát. Mert egyébként mitől fogják észrevenni? Hát az is, olyan is van persze, hogy az újságírók nyitott szemmel járnak, és akkor tehát, hogy az a legjobb út, igazad van, hogyha olyan sikert, teljesítményt, eredményt ér el valaki, hogy egyszerűen észreveszi a szerkesztőség egy tagja, és akkor megkeresik. Egyébként ez történik a legtöbb esetben, tehát valószínűleg a Forbes sztoriknak a jelentős része az újságírói kezdeményezésre születik, és nem azért, mert valaki levelet írt a szerkesztőségbe. Én szeretem, ha írnak, de ez ízlés kérdése, tehát nem biztos, hogy a szerkesztőség minden tagja nyitott arra, hogy ha valaki maga jelentkezik, akkor az cikket eredményezen. Szerintem a Forbes mentalitáshoz hozzátartozik az is, hogy tisztában vagyok az értékeimmel, az eredményeimmel, és azt szívesen elmondom. Oké, nagyon szépen köszönöm. Galambos Márton, a Forbes vezérigazgatója volt a vendégem. Köszönöm. Én is köszönöm, hogy itt lehettem. Ha tetszett a tartalom, akkor kommenteljetek, szóljatok hozzá, osszátok meg, és hát iratkozzatok fel a csatornánkra. Nagyon szépen köszönöm.